Üdvözöllek itt Dunajvárosban, a reptéren. Korán öltöztél ma. Mire készülsz? Fázom, nem tudom, mi lesz valami bőjt. Valami örültség, ejtőernyős tannemugrás. 1000 méterről. Alkalom? Öcsémnek a születén. Te meg jól megünnepled. Nagyon jó. Akkor vágjunk is bele, mit szólsz? Kacsi bele. Jó ugrást kívánok. Odafont találkozunk. Check the hit list, how we twitch, what changed with the name. We still here, you're rocking with the best. Don't worry if I write rhymes, I write checks. Who's the boss? Dudes is lost. Don't think cause I'm iced out, I'ma cool off. Who else but me? And if you don't feel me, that means you can't touch me. It's ugly, trust me. Get it right, dog, we ain't never left. We just move in silence and rep to the death. It's official, I survived what I've been through. Y'all got drama, the saga continues. We ain't going nowhere. We ain't going nowhere. We can't be stopped now, cause it's bad boy for life. We ain't going nowhere. We ain't going nowhere. We can't be stopped now, cause it's bad boy for life. They go straight from the Harlem streets. I don't play, I push it down with the Harlem heat. All of a sudden, got a problem with me. Black, what happened? They running around acting like the black don't can't eat. And you know what? For some strange reason. Not take this anymore. Saying everything I've said before. All these words, they make no sense. I find this in ignorance. Less I hear, the less you say. You'll find Azt a kurva, de jó! Itt van az ernyőnk! Becsó! Na mi? Ilyenek képzelted? Bazd meg! Ezt nem lehet elképzelni! Nagyon zsivány, nézzük is Ez szét! kurva jó! Rock and roll! Nézz a kamerába! Kurva jó! well, you done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest. And nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. But I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Kacsafék! Földön vagyunk egy jó kis ugrás után. Na mesélj innen a földről tekintve utólag. Hogy élted meg a dolgot? Ezt nem lehet elmondani, ezt ki kell próbálni, ez hatalmas. Ez tényleg nagyon Ez így nagyon van. jó. Úgy érzed, hogy érdemes volt már Nagyon, jönni? nagyon jó. Akkor Köszönöm. örülök, hogy itt voltatok. Gratulálok, Köszönöm. és visszavárok benneteket bármikor egy jó kis ugrásra. Nagyszerű. Sziasztok! Köszi. Ciao. And it's our God-forsaken right to be loved.